Na, sziasztok! Ma is ilyen outfittes vlog lesz, mert ma elmegyünk a belvárosba, és akkor most csak egy ilyen kis játékot, mert pontosan nem tudok, hogy nem tudom, hogy mit fogok felvenni, szóval nem is mutatom, hogy milyen olyan játék. Előbb, hogy van ez a polo, ez. És akkor szárni fogom a szememet, és akkor választok egyet. És akkor az lesz, és akkor nadrágokban is vannak, de most nincs mindig. Jó, hát akkor menjem. Ezt leszedem. Jep, mindegy. Na hát akkor... Csak leteszem a telefonom. Jó, itt vagyok. Akkor választok egyet, de zárt leszem. Nem tudom, melyik legyen. Ó! Te bordó! A bordót fogjuk felvenni. Mivel? Azt még nem tudom. Ezt le is szedjük. És akkor jöhet a másik, ami a nadrágok. Itt vannak a nadrágok, itt egy rövid nadrág, és itt egy hosszú szoknya, amit én nagyon szeretek. Ezt is nagyon szeretem. Jaj. Ez ilyen rövid szoknya bordóba. Pontosan nem tudom, hogy melyik fog illeni azzal a bordóval. Szerintem mindegyik. Akkor csináljuk. Jó, én csak így helyezkedem a telefon, mert így jó. Na. Akkor zárom a szemem. Nem látok semmit. Akkor mi ez? Ez a Farmer szerintem. Ez. Ó, ez a fekete. Szem. Fekete hosszú. Szerintem innen fog a bordóhoz. Jó, és akkor teszek még valamit. És akkor ez a Gucci-s kis öv. Nagyon szeretem, mert nem is azért, mert hogy Gucci is, azért, mert hogy